fiúknak, nagyon jót szórakoztunk. A Hajnal zenekar, ha visszatekint a 45 évre, nagyon szép adatot tudhat magáénak. Ugyanis 1217 lakodalomban, bálban, szilveszteren és más ünnepségen szórakoztatták a vendégeket. Biztos önök közül is sokan részt vettek egy-egy ilyen eseményen. Azt is megtudtam, hogy Józsi bácsi gyűjtő. Ugyanis 841 lakodalmas vendégvirágot gyűjtött eddig össze, amit otthon gondosan őrizget. Most pedig az a zenekar következik, aki szintén nagy múlttal rendelkezik, ők pedig a kikindai betyárok.
van-e kedve, igazán csak ugyan, de hozzához vinni a lányát. Meg kell kérni, de szépen kérni a lányra édesapját, hogy van-e kedve, igazán csak ugyan, de hozzához vinni a lányát. Hogy van-e kedve, igazán csak ugyan, de hozzához vinni a lányát. Meg kell kérni, de szépen kérni a lánynak édesapját, hogy van-e kedve, igazán csak ugyan, de hozzához vinni a lányát. Édesanyám, a magyar ajkúrányra. De visszanézek, édesanyám, szép magyar hazámra, és fáj a szívem, édesanyám, a magyar ajkúrányra. De visszanézek, édesanyám, szép magyar hazámra, fáj a szívem, édesanyám, a magyar ajkúrányra. Ott a múltan szólalóra,
Thank you.